Work it, make it harder, faster, makes us stronger. Work it, make it harder, makes us power. Work it, make it harder, faster, makes us stronger. Work it, make it harder. Hello, sziasztok, én Rossz vagyok, és itt van velem Killer Gamer 03. Szevasztok! És akkor itt van a Minecraft Survival sorozatunk második része, ugye amit elkezdtünk, és elvándoroltunk arról a szigetről, ugyanis azon nem igen találtunk semmit, és bejöttünk egy bányába. Kicsit bányázgattunk, itt már égnek is az ércek. Ja, akkor neked is kraftolok már egy ágyat te. Ja, oké. Bemegyek, hogy szedek, És képzeljétek el, ha hiszitek, ha nem, akkor le is kraftolom azt a vascsákányt. Neked is kell? Kraftolsz. Akkor jó. Találtunk gyémántot, és nagyon közel a felszínhez, szóval ezt nem tudjuk, hogy mi lehet. Igaz, hogy mesterem C klienssel vagyunk, mert 1.8-ot nem akartunk itten szarakodni, nem is akartam 1.8-ot, mert ez kicsit szar. Ja, és akkor majd itt az ágyad is, he. Ó, kösz. Oké. Várjunk, ajánlok. Várjam erre is. Jó, akkor én szerintem ki is szedem azt a gyémit. Hogy ja, erre van-e. És ez szerintem marra közel van a felszínhez, és amit látjuk, eddig 3 darab diamond van a felszínen. Én ezt nagyon nem értem. Várjunk, addig szedek fákjához valót. Oké, és jöhet is le, mert elfogyott a fákján, basszus. Oké, mindjárt kraftolom. 4 gyémánt, hallod? Az kemény. Hát az kegyetlen. És körbeásom azért, nehogy eltűnjön nekem a live-ába. 6-ot tudok adni, mert 12-t kraftoltunk tehát. Most mi lenne érdemes gyémántból? Hát én csákány nem akarok, majd később. Ja, van most. Hát van, meg kardot se, vaskard, itt van most. Basszus. Oké, hát kitalálok. Teli van szénnel ez a kaki. Meg csomó vassal is, szóval igen. És szerintem ebben a részben el is kezdjük megépíteni a házunkat, meg körülnézünk ezen a izén, kajának valót szedünk. Ja, hát az kell. És hamarosan lesznek Skype PvP részek is ugyebár, csak hát most elkezdtünk survivalizni, és én minél több részt akarok egyszerre. Jó. Ki vagy már felszínen? Igen, én itt jaszerek is földet egy kicsit azért kéne. Ja, én itt vagyok, ahol a barlang elején, tudod a... Aha. Jó, én is kipróbálok találni. Lementél? Ja, mondtad hozzá a fákját. Ja, már nem kellett. Ja, de itt vagyok, megvan. Látok. Jó, és akkor... Álljál, Kezdj is ezt. csinálok húst. Jó, én nekem ki van sütve. Mondjuk ezt sem értem, hogyha a skeleton tölök általában. Nekem eddig használt íjat dobott, de beszarás most nem az dobott. Ja. 60. Te nehogy fát tegyél ember, hé. Jó, mindegy az. Hát szóltál volna. Jó, fölfelem. Ja, hát... Várjunk egy az utolsó sztéket is. Ok. Itt a 60 izér, szened. Nálad is lehet. Basszus, gyorsan tüntessünk, azt aludjunk a picsába. Várjál, nálam vagy a kemence. Az nem baj. Na én ide szerintem legydobom az ágyikómat. Hát... Miért nem tudok szonyózni még? Jó, én már szonyózok. Én is. Hát ez, hogy itt ez itt, mi ez a szervernek? Jó, én aludtam. Én is. Oks, akkor szerintem zúzunk. Most ne hagyjuk el egymást, mert elvesztünk. Szóval, jó, meg vagyunk, mehetünk. Várjunk. Fedezzük fel, hallod? Hát én erre láttam terveket, mikor jöttünk, meg bárány, szóval bárány is kell nekem. Ja. Csináljunk egy kis kalandozó hadjáratot. Baszott creeper. Ó. Szeretem felrobbantani a creepert, legalább magától ott föl lett kirobbantja, nem köszönöm. Ja. Na jó, amennyi Ó, bárány... vannak bárányok. Hát jó, igazából van ágyunk, csak hát nekem kéne a szőnyeg is. Ja. Imá... Basszus, mi ez a... De jó, gyerekek, találtam egy csontot és egy nyílvesszőt. Ja, tölgyfával eddig nem sikerült találkoznom. Rothat hús. Rothat, nem rothat, rohadt. Ebben jó összerothattunk. Az, hát ennyi. Nem nyertan órán vagyunk. Ennyi, utána nyártan találom. Szerinted én. Neked ki nyártan találod amúgy, a Joli? Igen. Jaj, Joló. Remélem nem nézem úgy a videót. Ja. Menjünk fel itt, hallod, hol vagy? Hagyjál, elkezdődöm. Zúzzunk fel erre a hegyre. Oké. Nézzünk körbe. A retekbe ennyi szenet, öcsi. Olyha. Hát, fákjában nem lesz hiány. Hát ja, legalább lesz tüzelőnk is, szóval nem baj. Most kezdtük, érted a Minecraft alapok, már gyémántot második részben, atya úristen. Hát ja. Pedig én nekem ennyit egyszer nem sikerült még találnom, te. Nekem se. Azt mennyi bárány, amúgy egy csomó bárány mindig havason van. Ezeket mind Ja. Azt az inventory meg ez, basszus. Ó, gyerekek, mennyi van.
Inventory meg ezzel telik meg te. Ja. De szerintem a videóban azt nem fogom megcsinálni, mert innen is elkalandozok, szerintem én, a stutit, te maradhatsz akarsz. Találtam tölcs. Ez mi amúgy? Tölcs. Zara, találtam egy tölcsfát. Találtál? 2. 3. Fú, de szarlombja van. Merre vagy? Látlak. Amúgy remélem a következő skillre megválasztasz másik skill. Jó. Hogyan mondtam? Következő részre válasz másik skill, mert beleolvadsz itt a hova. Ajaj. Tényleg. Gyerekek, jobb lett volna a tereprovás. Ja, amúgy én is meg a... Ó, fenyő! Fenyő, mi a retek, mi ez? Gyerek, Én meg... Gyere már, csúszdázzunk! csúszda. Gyere mögém! Vigyázz, vigyázz, vigyázz! Én megyek! Siuhu! Yes, csúszda, várjál! Ajaj, megfogom. Oké. Jó megyek. Szedjünk tölgyfát. Szedhetünk. Miből legyen a házunk? Jó, szerintem a faszedés az fel legyen gyorsítva, vagy ki lesz vágva? Ki lesz vágva, az csak. Ja. Na, ugye vágtunk is kicsit, start is jöttünk megint. Így. Rohadt csirke. Még mindig nem vagyok meg ide. Meg vagy. És nem érzékel néha az egerem. Bravo, gratulál. Pedig nem. Hát ja, már fölötetni rohadt büdös vagy, nem bírom veled egy ágyba. Na, nem az, amire gondoltok. Hát azért, mert ez kicsit. Na, még itt kiírtok egyetlen egy fát, azt elköszönünk. Én is egy nyírfát. Gyorsan. Na jó, még el nem törik ez a balda. Aztán szerint... Hopp, egy barlang mellettünk van szerintem. Vigyázz, látnak nem barlanglakók is. Hú, akkor mehetsz is. Osztoretek, ebbe leesni. Az igen. Hallod ide, ki kéne fákjázni vagy valami. Az biztos. Jó, majd videón kívül megcsináljuk, csak vágjunk fát. Nem baj, helyen most leteszem egy picit a kemencét és csinálok steaket. Persze, hogy nem te. Éhes vagy? Ja. Adjak. Van nálam sült. Nem kell mindegy. Nyelv disznó most 10 óra. 15 van. Na jó, dobjuk le ide a barlangba. Jaj, nem akarok belebugolni a barlangba. Jó, én szúnyózok. Jó, én is. Mi még írni se tudok. A retkes. Admin Pesta felvétel. Ez nagyon jó. Kivége. Szerintem én az ágyam itt hagyom, és part közelébe fogunk lakni. Oké. Azt is nem térnék. Egy. Jó van, már egyszer 64 tölgyfán van plusz 31, szóval már 4x64 deszkám tölgybe van. Sőt, még egy fát kiírtok, már ugye a 6-szor lesz. Szia, disznó. Szia! Az igen. Amúgy szerintem meg is szerkeztem a videót. Ja, nem, na akkor még le kell renderelni. Jó, majd ez később. Na jó, akkor gyere, köszönjünk el. Várj. Itt mögötted. Hát akkor ez lett volna a második rész. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Sziasztok! Szevasztok.